Felrobbant egy családi ház melléképülete Kengyelen a Táncsics Mihály utcában. Gázrobbanás történt Kengyelen egy Táncsics Mihály utcai ingatlan melléképületében. A detonáció következtében a melléképület összeomlott, a főépület tető szerkezete pedig károkat szenvedett. Elsőként a kengyeli önkéntes tűzoltók érkeztek ki a helyszínre, akik az udvaron megtalálták az ingatlan lakóját, őt a mentők kórházba szállították. Később megérkeztek a szolnoki hivatásos, valamint a tiszaföldvári önkormányzati tűzoltók is. Mivel nem volt egyértelmű, hogy a romok alatt van-e még valaki, ezért a helyszínre riasztották a Tisza mentőcsoport tagszervezeteként működő életjel mentőcsoport keresőkutyás egységét. Addig a tűzoltók romeltakarítást végeztek, hogy a keresőkutya el tudja végezni a kutatást. A kutatás eredményeként nem találtak más embert a romok alatt. Azt, hogy pontosan mi okozta a tüzet, tűzvizsgálati eljárás fogja kideríteni. Úgy tudjuk, a ház tulajdonosa egy 20-as éveiben járó fiatalember, aki a robbanás idején egyedül tartózkodott az ingatlanban. Szülei a szomszédos házban élnek. Nem tudom, gázrobbanás, nem tudom. Nem mondtak még semmit se. Azt mondták, hogy majd kiküldik egy hét múlva, hogy hívják ott a papírokat, majd a mellesz. Többen nem tudok mondani én sem. Gázpalack robban? Nem, vezetékes. Vezetékes? Vezetékes. Fiam volt itthon, tőle kéne megkérdezni, de mivel van a kórházban. Fiam volt itt, fiam. Kisebbik fiam. Megsérült. Én meg itt éltem a másik házban. Édesanyám meghalt, de van egy üresen a ház, azért jött át ide. A környező épületekben szerencsére nem tett kárt a robbanás, viszont a melléképület teljesen megsemmisült. Én ma jöttem segíteni, szerintem gázrobbanás. Hát csak az. Az lehet, hogy mert úgyhogy én csak tegnap otthon voltam, és én nem itt lakok három utcával lejjebb, de hogy hívják? Hát a robbanást otthon hallottam, három utcával innen oda. Kiemelném a kengyeli önkéntes tűzoltók gyors és szakszerű munkáját, akik elsőként értek ki a helyszínre, de a polgárőrök segítségét is szeretném megköszönni, mondta Gály József Kengyel polgármestere. Mivel állapota miatt a fiatalember nem tudta megmondani, vannak-e még mások is a romok alatt, ezért a helyszínre riasztották a Tisza mentőcsoport tagszervezetét, az Agyvarékasi Életjel mentőcsoport keresőkutyás egységét. A melléképület szinte teljesen megsemmisült, hiszen ott történt a robbanás, eléggé veszélyes volt a terület, de addigra a tűzoltók már eltávolították annyira a romokat, hogy a kutya be tudjon menni. Így tudtuk átvizsgálni a helyszínt, de szerencsére senki más nem volt már a robbanás területén, tájékoztatott Turi László, az Életjel mentőcsoport vezetője. A katasztrófavédelem a káreseménnyel kapcsolatban tűzeseti helyszíni szemlét folytatott le.